kis gyufaárus lány. Kegyetlen hideg volt, hullott a hó, és már sötétedett. Az esztendő utolsó napját mutatta a naptár. A kemény hidegben egy szegény kislány járta a sötétedő utcákat, hajadon főtt, és mezit láb. Amikor elindult hazúról, még volt papucsa lábán, de annak nem sok hasznát vette. Mert a papucs nagy volt, igen nagy. Az édesanyja hordta valamikor, s ahogy két arra vágtató kocsi elől a járdára ugrott, egyszerre maradt le a lábáról mind a két papucs. Az egyikkel egy suhanc szaladt el, azt mondta, majd bölcsőnek használja, ha megházasodik, a másikat pedig meg se találta a szegény kislány. Mezitláb járta hát az utcákat, és kicsi lábát kékre vörösre csípte a kegyetlen hideg. Rongyos kis kötényét összefogta, egy halom kénes gyufa zörgött benne. Egy katuját meg a kezében szorongatott. Egész állónap nap, hiába kínálgatta portékáját. Egy szál gyufát se vettek tőle, és alamizsnát se adott neki senki. Éhesen és hidegtől reszketve tovább. Szív szakasztó látvány volt szegény. Csillogó hópelyhek tapadtak szépen göndörödő, hosszú, szőke hajára, de nem is gondolt vele. Az ablakokból ragyogó világosság és sült liba pompás, jó szaga áradt ki az utcára, hiszen ünnep volt, szilveszter este a szegény kis teremtésnek folyton csak ez járt az eszében. Behúzódott egy zugba, egy kiszögelő ház sarka mögé, s maga alá húzta csupasz lábát. Ott még jobban didergett, majd megvetette az Isten hidege, de hazamenni nem mert, hiszen egész nap egy garast se keresett, s az apja biztosan veréssel fogadná. Különben otthon se jobb, Padlás szobájukban farkas ordító hideg van. A tető hasadékain besűvít a szél, hiába tömték be szalmával, meg rongyal a nagyobb réseket. Már egészen meggémberedtek a kis ujjai. De jó lenne egy szágyúfa, csak egyetlen egy szál. Ha kihúzna egyet a skatujából, oda dörzsölné a falhoz, s meggyújtaná, a lángjánál megmelegíthetné a kezét. Végre rászánta magát, s meggyújtott egy szálat. <laughs> Milyen vidáman sercent, s ahogy lobogott a lángja. Fényes volt, és meleg, mint a gyertyaláng. S a kislány boldogan tartotta fölébe a kezét. Csodálatos láng volt az. A szegény kis gyufárus lány úgy érezte, mintha szép résztetejű, részcsövű vaskájha előtt ülne. Olyan jó volt nézni a tüzet, olyan jó esett melegedni mellette. Már a lábát is kinyújtotta, hogy átjárja a meleg. De abban a pillanatban kilobbant a gyufaláng. Eltűnt a vaskájha, és a kislány ott ült a hideg falszögletben, egy gyufa csonkkal a kezében. Elővett egy másik gyufát, meggyújtotta. Oda hult a fény a falra, tenyérnyi világosságot vetett rá, s azon a helyen átlátszó lett a fal, mint a tiszta üveg. A kis gyufárus lány beláthatott a szobába hófehér terítővel letakart nagy asztal állt oda benn, finom porcelán edények csillogtak rajta, s a közepén aszalt szilvával meg almával töltött sült liba illatozott, s ami a legcsodálatosabb volt, a sőt liba egyszer csak kiugrott a tából. S késsel, villával a hátában, bugdácsolva indult a kislány felé. De jaj, megint ellopant a gyufa lángja s nem látszott más, csak a puszta hideg fal. Újabb gyufát gyújtott. Fényén egy gyönyörű szép karácsonyfát látott. Még szebbet, ragyogóbbat, mint amit karácsony este a gazda kereskedő szobájában, amikor belesett az üvegajtón. Ott ült a fa alatt s nézte a száz, meg száz gyertyát az ágak hegyén, a tarka díszecskéket, amiket eddig csak kirakatban láthatott. Már nyújtotta a kezét, hogy levegyen egyet, de akkor megint kihunyt a csepp és a sok karácsonyi gyertya lassan a magasba emelkedett, föl, egészen az égig, és a csupa tündöklő csillag lett belőle. Egyszer csak kivált közülük egy, s lehullott, ragyogó fénycsíkot hasított a sötét égen. Valaki meghalt, mondta a kislány. Emlékezett rá, hogy a nagyanyja az egyetlen, aki jó volt hozzá, és aki már rég meghalt. De egyszer azt mondta, Valahányszor lehull egy csillag, egy lélek áll az Isten színe elé. Megint oda egy szádjufát a falhoz, és egyszerre nagy világosság támad körülötte. A tiszta fényben ott állt rég halott nagyanyja, és szeliden, hívogatóan nézett le kis unokájára. – Nagyon jó! – Kiáltott föl a kislány. – Nagyanyó, vigyél magaddal! Tudom, hogy itt hagysz, ha a gyufa végigég. Eltűnsz, mint a meleg kájha, meg a sült liba, meg a gyönyörűséges szép karácsonyfa. Ne hagyj itt, nagyanyó! És gyorsan a falhoz dörzsölt egy egész csomag gyufát, hogy marassza a kedves nagyanyót. A sok gyufa olyan fényességet árasztott, mintha a nap sütött volna. A nagyanyó sohasem volt ilyen szép, ilyen erős. Karjára emelte a kislányt, s felemelkedett vele. Magasra, igen magasra, ahol nincs hideg, ésség félelem, ahol csak öröm van, és fényesség. A hideg reggelen ott találták a kis lányt a ház Kipirult arca mosolygott, de élet már nem volt benne, Megfagyott a csodákkal teli éjszakán. Ott feküdt a halott gyermek új esztendő reggelén. Körülötte egy halom gyufás katuja, És sok-sok eléget gyufaszál. Melegedni akart, szegényke, mondták az emberek. Nem tudta senki, mennyit gyönyörűséget látott, és milyen fényesség vette körül amikor nagyanyja karján mindörökre elhagyta ezt a sötét világot.